Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A feljegyzések szerint Raoul Wallenberget a nagyapja úgy nevelte, hogy tapasztalt és jó emberismerő legyen. Ladies and gentlemen, according to some historical records, Raoul Wallenberg was brought up by his grandfather to be a person who is much experienced as well as someone who has adequate knowledge about human nature. Nem tudom, hogy egy 31-2 éves fiatalember Svédországból, aki a háború poklába és gyűlöletébe süllyedt Budapestre érkezett, mennyire lehetett tapasztalt. I wonder how much a 31-year-old young man from Sweden arriving in the inferno of the war in Hungary could have been an experienced person. De az biztos, hogy jó emberismerő volt. But one thing is certain, he had a good knowledge of human nature. Hiszen egyetlen szempillantás alatt meg tudta különböztetni a hidegvérű gyilkosokat az áldozatoktól, Because in the twinkle of an eye he was able to make a difference between cold-blooded murderers and victims. és egyetlen pillanat alatt tudott dönteni, hogy az emberiesség melyik oldalra állítja őt. And in the twinkle of an eye he was able to make up his mind about which side to stand on in the name of humanity. Furcsa iróniája, vagy talán kegyetlen tréfája a sorsnak, hogy Budapest és a magyar nemzet, amely 1944-ben a kölcsönös és öngyűlölet mocsarába süllyedt, éppen egy svéd diplomatának köszönheti, hogy valaki legalább a megmentő szerepét eljátszotta. It is an ironic feature of fate that in 1944 a Hungarian nation that was in the process of sinking into the marshland of mutual hatred eventually met with a young Swedish person who was able to rescue the nation from a certain inferno. Hiszen 1944 Budapestje valóban az egyik legreménytelenebb hely volt Európában. Because indeed Budapest in 1944 was one of the most hopeless places in Europe. A német megszállás, a nyilaskeresztes terror, The German occupation, as well as the terror inflicted by the Arrow Cross Party, az előrenyomuló szovjet csapatoktól való félelem, a szövetségesek légitámadásai, as well as the fear from the Soviet troops marching into the country, as well as the air raids inflicted by the Allied forces, és mindeközben a tömeges zsidó gyilkosságok pokla, and the hell of massive Jewish massacres, a legrosszabbat hozta, amit egy nemzetre hozni lehet. inflicted the worst on the nation that can possibly be brought about. Hiszen 1944-ben magyar emelt fegyvert magyarra. Because in 1944, Hungarians raised arms against Hungarians. 1944-ben a magyar állam nevében fellépők tagadták meg a magyar állampolgároktól a sorsközösséget. In 1944, it was people who were acting on behalf of the Hungarian government who decided to deprive other Hungarians from their community of faith. És Raoul Wallenberg, Karl Lutz és néhány magyar hős vállalkoztak arra, hogy ebben a reménytelen helyzetben is reményt hoznak a magyarságnak. And Raoul Wallenberg, Karl Lutz and a few Hungarian heroes dedicated themselves to lighting the light of hope in the darkness of hopelessness in Hungary. Életük kockáztatásával, majd mint később kiderült, feláldozásával mentették zsidó embertársaikat, mentettek mindenkit, aki mentésre szorult. By putting their lives at risk, and as we will see, and as we have seen later, by jeopardizing their lives entirely, they dedicated themselves to saving their Jewish fellow beings and everyone else who was in need of that. Ez a pad, mint ahogyan a többi Wallenberg szobor és emlékpont, a csillagos házak, a Zsidó Múzeum és minden olyan emlékezési pont itt Budapesten, amely létezik és látogatható, arra kell, hogy figyelmeztessen minket, magyar történelemben még egyszer ilyen nem fordulhat elő. The bench behind me, the one-time houses bearing the mark of a yellow star, all the Jewish memorial sites that can be visited in Budapest today must remind us of a single imperative. Nothing like that can be repeated in Budapest again.
Mégis arra kérek mindenkit, aki a szobor felavatása után majd helyet foglal itt ezen a padon, hogy ne csak a borzalmakra gondoljon. At the same time, allow me to ask you, all of you, who will seat themselves at the bench once the inaugural ceremony is over, not only to remember the atrocities, hanem arra, hogy reményeink szerint túl vagyunk már a poklokon, és ez a város ismét szép, él, és Európa egyik legvidámabb városa, és ez maradjon a jövőben is. let us all remember that, according to our hopes, the dark age of inferno is now over. We live in one of the most beautiful cities of Europe today, and we hope to keep it like that. Thank you very much for your attention. Mr. Minister. Next to the diplomatic. Yes, my symbol. Yeah.